Now we are live. So let me welcome Tom Bigel Schreiter. Hadd üdvözöljem Tom Bigel Schreitert nagy szeretettel. You are joining us from Thailand, is that correct? Correct. De Tájföldről csatlakozik be, ezért lett ő a délelőtti rész fő előadója, és nagyon nagy örömmel, nagyon nagy szeretettel köszöntöm. Yeah, it was the first Mastermind Day where you were also there. You were also presenting in 2006, tehát ő az első Mesterelme napnak is az előadója volt 2006-ban. And I appreciate that you took your time, és nagyon értékelem, hogy időt szakított ma is. So, go ahead. So when we get started and help our new people start, we want to get some good results immediately. Amikor az új embereinket elindítjuk, akkor azt szeretnénk, hogy valami jó eredmény szülessen, hát lehetőleg azonnal. Now we need to consider that there's two things they have to accomplish. És ugye azt át kell gondolnunk, hogy két dolog van, amit el kell, hogy érjenek. Number one is motivation. That's 80% of it. Az első az a motiváció, ez a 80%-a. But they're motivated now. They're excited. They joined. They gave us money. De ugye ők már is motiváltak, hiszen csatlakoztak, pénzt adtak ezért. The other 20% is called skills. A másik 20% viszont azt úgy hívják, hogy készségek, képességek. Now, motivation without skills ends badly. A motiváció, az olyan fajta motiváció, amihez nem társul készség vagy ismeret, az általában hát vészesen szokott végződni. You could be motivated to fly an Airbus 380, but if you don't have skills, it will end badly. És lehetsz motivált, hogy te aztán most ezzel a 380-as Airbusszal bizony repülni fogsz, de hogyha nincsenek meg a megfelelő ismereteid és megfelelő készségeid, hát az egésznek végzetes kimenetele lehet. So our new people have dreams to earn a lot of money like an Airbus 380 pilot would. Tehát az új embereinknek az elképzelés, az a vágya, hogy nagyon sok pénzt keressenek, mint amit egy A380-as pilóta valószínűleg keres. So they are going to have to learn the skills of our profession, not their previous profession. És meg kell tanulniuk éppen ezért azokat a készségeket, amik ehhez a szakmához tartoznak, nem azokat, amik a korábbi szakmájukhoz tartoztak. So if they get these two things right, they'll start really, really well. És hogyha ezt a két dolgot rendbe szedjük, akkor nagyon-nagyon jól fognak indulni. Now, I'm not going to talk about motivation because they're already motivated. Nem fogok beszélni a motivációról, mert azt letisztáztuk, hogy ők már most motiváltak. They're going to have to learn the skills of how to talk to people correctly. Azt kell megtanulják, hogy hogyan beszélnek az emberekkel a megfelelő módon. And when they get ready to talk to people, they are going to have some fears that are going to hold them back. Amikor azon gondolkodnak, hogy beszélnem kell emberekkel, akkor nyilván lesznek bizonyos félelmeik, amik vissza fogják őket tartani. And they're going to say some stupid stuff because they don't know what to say. És fognak hülyeségeket mondani, mert nem tudják, hogy mit kéne mondani. So this is our job as sponsors to help them out early in their career. És a mi felelősségünk szponzorként az az, hogy nagyon gyorsan a karrierjük elején segítsük őket ebben. The biggest problem is they have to learn the skill of overcoming their fear of approaching people. A legnagyobb készség az az, hogy legyőzzék a félelmüket abban, hogy megszólítsanak embereket. Now, we can take care of this by changing their mindset or viewpoint. Abban tudunk nekik segíteni, hogy segítünk a nézőpontjuk megváltoztatásában. So, here's one word that can really make a difference. Itt van egy szó, ami valóban különbséget tehet. When I say I want to come over and give you a presentation, the presentation word scares you to death. Hogyha én azt mondom neked, hogy figyelj, átugrok hozzád ma délután, és tartok neked egy bemutatót, akkor a bemutató valószínűleg meg fog téged ijeszteni. Presentations mean I'm going to try to sell you something. A bemutató, vagy prezentáció az azt jelenti, hogy el fogok neked adni valamit, legalábbis megpróbálok eladni neked valamit. And if I do get an appointment, you're going to be skeptical the whole time I am talking.
És hogyha kapok is egy időpontot tőled, az egész idő alatt szkeptikus leszel, amíg én beszélek. You are going to look for reasons why this won't work, so you have some protection at the end when I try to close you. És azon fogsz gondolkodni, hogy miért is nem fog ez működni, hogy legyen valami védekező rendszered, amikor én megpróbálok téged lezárni. The entire presentation, you will be looking for reasons why this won't work. Az egész bemutató alatt azon fogsz gondolkodni, azokon az okokon, hogy vajon ez miért nem fog működni. And that's why people resist appointments and are negative when we do presentations. És ezért állnak ellen az emberek az időpontoknak, és ezért negatívak, amikor úgynevezett bemutatókat vagy prezentációkat tartunk. But let me give you a new word to replace the word presentation. De hadd adjak egy új szót, amivel helyettesíteni tudod a prezentáció kifejezést. And the word is options. És ez a szó az, hogy lehetőségek, opciók. Now, when we give people options, it has a completely different meaning to them. Amikor azt mondjuk az embereknek, hogy döntési lehetőségek vagy lehetőségek, ez teljesen más jelentést hordoz számukra. It means it's okay to say yes, and it's also okay to say no. There's no pressure. Ez azt jelenti, hogy mondhatnak igent is, mondhatnak nemet is, nincsen benne semmiféle nyomás. We're just giving them another choice in their life. És csak egyszerűen adunk egy új esélyt az életükre. And they think, wait a minute, you're just giving me a choice. Azt mondják, hogy várjunk csak, hát most kaptam egy esélyt, kaptam egy lehetőséget. And the only way I can benefit from this is figuring out a way to make this choice work for me. És az egyetlen, ahogy ebből valamilyen hasznot húzhatok, az az, hogy megnézem, hogy tud nekem ez az egész lehetőség működni. So now they're looking for reasons why it will work when we do our normal presentation. És most azt fogják már keresni, hogy mi az, amitől működni tud ez nekik az alatt, amikor megcsináljuk a bemutatónkat. So now they're more positive when we talk. Most már sokkal pozitívabbak, amikor beszélünk. New people don't know this, so they use the word presentations too much and the word options not enough. És az új partnereink általában ezt nem tudják, és azt a szót, hogy bemutató vagy prezentáció gyakran használják, és azt, hogy lehetőség vagy esély, azt nagyon ritkán. Now, brain science tells us that the human mind loves having choices. Az agykutatás tudománya azt mondja nekünk, hogy az emberi agy az nagyon szereti, hogyha vannak lehetőségei. And the human mind loves having minimal choices, not a lot of choices. It's too much work. És az emberi agy szereti, hogyha minimális választási lehetőség van, nem túlzottan sok, mert az túlzottan sok munkát jelent. So the minimum amount of choices is 2 choices. És a minimális mennyiség nyilván a választások terén az 2 választási lehetőség. The human brain will say, great, that's really easy, just 2 choices. Az emberi agy azt fogja mondani, nagyszerű, ez nagyon egyszerű, 2 választás van csak. Now, we won't even have to close our prospects. All we do is give them 2 choices. Nem kell, hogy lezárjuk tehát hogy úgymond zárásokat csináljunk, vagy zárjuk a jelölteket. Egyszerűen csak adjunk nekik 2 lehetőséget. We don't have to high pressure people or use some evil salesman closes. Nem kell, hogy nagy nyomás alá tegyük őket, vagy nagyon gonosz, igazi ügynöki zárás technikákat nem kell használjunk. Here are the 2 choices we will give them. A következő 2 választási lehetőséget fogjuk adni. And here's the secret. We are in charge of making up the choices. És mi felelünk azért, ez a titka a dolognak, hogy mik lesznek ezek a választási lehetőségek. Choice number 1 is to take advantage of the wonderful thing we are going to offer them. Az első lehetőség az az, hogy előnyt szerez magának abból a nagyszerű dologból, amit ajánlunk neki. And choice number 2 is don't take advantage of the wonderful thing I offered you and just keep your miserable life exactly like it was before. A második pedig az, hogy ne profitálj semmit abból a csodálatos lehetőségből, amit felajánlottam neked, csak tartsd meg a kis egyszerű életedet úgy, ahogy eddig volt. Well, you guessed it, most people are going to choose what we offer. És hát gondolhatod, hogy azért a legtöbben azt fogják választani, amit ajánlunk.
So we could wind up by saying something like this. És körülbelül így fogjuk az egészet elmondani. Now that I've shown you my business opportunity, most, hogy megmutattam neked az üzleti lehetőséget, what's going to be easier for you? Mi lenne könnyebb neked? To take advantage of my opportunity so you have 2 paychecks a month? Hogy kihasználod ezt a lehetőséget, és onnantól 2 fizetésed van havonta? Or to continue trying to get by on only 1 paycheck a month? Vagy megpróbálsz továbbra is kijönni abból az egy fizetésből, ami eddig is volt. Simple choice. Nagyon egyszerű döntés. Their brains love it. Az ő agyuk ezt nagyon szereti. And people like to get that choice as early in the conversation as possible. És próbáld meg ezt a döntést idézőjelbe meghozatni, amilyen csak gyorsan lehet a beszélgetés korai szakaszában. So most times they like to get that choice before they even hear the name of our company. Tehát nagyon sokszor szeretik ezt a döntést meghozni, vagy ezt a választási lehetőséget szeretik megkapni, mielőtt meghallanák a cégünk nevét. Now my son Keith, he writes the Big L books with me. A fiam Keith, ő írja a Big L könyveket velem együtt. He has a great story that illustrates how options work. Őneki van egy nagyszerű története arra, ami illusztrálja pontosan azt, hogy hogyan működnek ezek a döntési lehetőségek. Imagine you and I sit down at a restaurant and have a cup of coffee. Képzeld azt el, hogy te és én leülünk egy étterembe egy kávéra. The waitress comes and says, "Do you want cream with your coffee?" And you say, "Yes." És megkérdezi a pincérnő, hogy szeretnek-e tejszínt a kávéhoz, szeretnének-e tejszínt a kávéhoz, és azt mondod, igen. The waitress comes to me and say, "Big Al, do you want cream with your coffee?" And I say, "No, I prefer my coffee black." Engem is megkérdez a pincérnő, hogy Big Al, akarsz-e a tejet a kávéból, vagy tejszínt, és azt mondom neki, hogy nem, én jobban szeretem csak feketén. We don't see the waitress go back into the kitchen and take the cream and slam it against the wall and yell, "It's a pyramid!" És nem fog a pincérnő visszamenni hátra a konyhába, nekivágni a tejszínt a falnak, és azt mondani, hogy jó, ez egy piramis. I've been rejected, I quit. Visszautasítottak, abba hagyom. No, it was just an option. Ez csak egy döntési lehetőség volt. So when we offer people options, there is no rejection for us. That's great. Hogyha az embereknek lehetőséget ajánl fel, döntési lehetőséget, akkor nincs visszautasítás, tehát akkor nem élünk meg egy visszautasítást. And when we offer the option to them, they say, "Wow, I get to choose. That's great." És hogyha ezt felajánljuk nekik, ezt a lehetőséget, akkor azt mondják, hát csak döntenem kell, ez nagyszerű. And it makes follow-up easy also. Ez a követést is nagyon könnyűvé teszi természetesen. Because you don't see the waitress the next day pick up the phone and call me and say, "So, do you want cream now? Did you change your mind?" Tehát nem fog ugye fölhívni a pincérnő sem másnap, hogy uram, akkor mégiscsak szeretne tejszínt a kávéjához? Meggondolta magát azóta? Because our offer was very clear, 2 choices. Mivel az ajánlat nagyon egyszerű volt, két lehetőség. We don't even have to follow up. They already know the whole deal. Nem kell, hogy követést csináljunk, hiszen már ismerik az egész dolgot. When the time is right for us, I could call the waitress and say, next time I want cream with my coffee. És ugyanígy, ha meggondolom magam, akkor felhívhatom a pincérnőt is, hogy hát legközelebb mégiscsak kérek tejszínt. Why does this work so good? Miért működik ez ilyen jól? Well, the human mind has an area called temporary memory. Az emberi agynak van egy részlege, amit úgy hívnak, hogy átmeneti memória. And it can hold 4, maybe up to 7 bits of information. És ez ilyen 4 vagy 7 információ morzsát tud megtartani. That's not very much. Ez nem túl sok. And why it's in temporary memory, we can forget quickly. Miért hívjuk ezt átmeneti memóriának? Mert nagyon gyorsan el tudunk felejteni dolgokat. So we walk downstairs in our home to get something out of the kitchen. Ugye lemegyünk
az otthonunkba például akár lemegyünk, hogy hozzunk valamit a konyhából. And when we walk in the kitchen, we forgot what we were looking for. És mire odaérünk a konyhába, el is felejtettük, hogy miért is jöttünk, miért is indultunk. So most things go into temporary memory and are quickly forgotten. És legtöbb dolog, ami ebbe az átmeneti memóriába kerül, az nagyon gyorsan el is felejtődik. If we can keep things small so it stays in temporary memory and doesn't get kicked out. És hogyha apró méretben tudjuk tartani a dolgokat, és így bekerülnek ugye ebbe az átmeneti memóriába, de abból nem is esnek ki. And keep it in that temporary memory for a little while. És egy kicsit ebben az átmeneti memóriában tudjuk őket tartani. Then there's a chance it might go to our long-term memory. Akkor van esély arra, hogy ez átkerül a hosszú távú emlékezetbe. So we made this offer very clear. Úgyhogy nagyon világossá tettük ezt az ajánlatot. Take the wonderful thing I offer or keep your miserable life. Hát akkor az az ajánlat, hogy fogd ezt a dolgot, amit ajánlottam, ragad meg ezt a lehetőséget, amit ajánlottam, vagy hát tartsd meg az eddigi kis szerencsétlen életedet. Our temporary memory says, okay, I got it, I'll put it in my long-term memory. És erre a rövid távú memória azt mondja, folyamatban. So the first thing to remember is we want to offer people options. Ugye az első, amire emlékeznünk kell, az, hogy opciókat szeretnénk ajánlani, lehetőségeket, választási lehetőségeket szeretnénk ajánlani az embereknek. Here's the second thing. És itt a második dolog. And that is how we talk to people. És ez pedig az, hogy hogyan beszélünk az emberekhez. Now, when you see a salesman, you can recognize the salesman from a kilometer away. Hogyha látsz egy ügynököt, akkor azt felismered egy kilométerről is. You just know when somebody calls you up that if they're a salesman or not. Egyszerűen csak tudod, amikor valaki felhív, hogy egy ügynök vagy nem. Somehow we sense if they have an agenda. Valahogy azt érezzük, hogy van valami a háttérben. Now, all humans have this ability. És minden emberi lénynek megvan ez a képessége. It is genetic, it's a biological thing that happens in our brain. Ez genetikai dolog, ez egy biológiai dolog, ami az agyunkban lezajlik. 200,000 years ago, when we were cavemen, here's what happened. 200 000 évvel ezelőtt, amikor még ősemberek voltunk, a következő történt. Two cavemen that are strangers walked and met each other in the forest. Két ősember, akik idegenek voltak egymásnak, találkoztak valahol az erdőben. We had about 1 second to look at their face and figure out if they're going to be a friend or an enemy. És nagyjából 1 másodpercünk volt, hogy a másik ősemberről kiderítsük, hogy ő barát lesz vagy ellenség. Now, if we got that wrong, we did not reproduce. We were killed on the spot. És hogyha ezt rosszul mértük föl, akkor már nem volt lehetőségünk, akkor rögtön megöltek ott a helyszínen. So everybody now has that ability. The people we talk to, and so do we. És mindenkinek megvan éppen ezért ez a készsége, ez a lehetősége, azok az emberek is, akivel beszélünk, és nekünk is. We can look at somebody's face and go, Ránézhetünk valakinek az arcára, és azt mondjuk, hogy I can trust them or not trust them. megbízhatok benne, vagy nem bízhatok benne. They're here to help me or they're here to kill me. Azért van itt, hogy segítsen, vagy azért van itt, hogy megöljön. So prospects prejudge us as soon as we open our mouth or show our face. Tehát a jelöltek meg fognak minket ítélni előre, mielőtt kinyitnénk a szánkat, vagy akár megmutatnánk az arcunkat. And this is where all the action happens. It doesn't happen later on in some silly presentation. És igazából itt történik meg a lényeg, nem valahol később, valami fura bemutató alatt. People make up their minds very, very quick when we contact them. Az emberek nagyon-nagyon gyorsan döntést hoznak, vagy eldöntik, hogy mivel kapcsolatban mit fognak gondolni, amikor kapcsolatba lépünk velük. Even our pets have this ability. Még a házi kedvenceinknek is megvan ez a képessége. We walk into our living room one morning and say to the pets, hey, jump in the car, let's go for a fun ride. És bemegyünk a nappaliba, és azt mondjuk a házi kedvencünknek, hogy jó, gyere, ugorj be a kocsiba, menjünk el kirándulni. And the pets look at each other and say, oh no, they're going to take us to the veterinarian. És a házi kedvencek, ha több van főleg, akkor így egymásra néznek,
Nem hiszünk neki, az állatorvoshoz akar minket vinni. This trip is going to end up with needles in our butt. És ez az út, ez nem fog másképp végződni, mint hogy különböző tűzszúrásokat kapunk a testünkbe. So they hide underneath the sofa. They know. És elbújnak a kanapé alatt, mert tudják. Now, how do they know? De honnan tudják? Did they take their little paw and break into our Apple diary on our computer? Van nekik valami kémprogramjuk, ami az Apple komputerünknek a naptárját kiolvassa? No, they looked at our body language. Nem, a testbeszédünk elárul minket. They listen to our tone of voice. Hallják a hangunkból. And they looked at our microfacial expressions. És látják a mikroarc kifejezésünkből. And they take all that information and they make up their mind what's going to happen. És fogják mindezt az információt, és ebből eldöntik, hogy akkor most mi fog történni. And that's why they're underneath the sofa. És ezért azonnal a kanapé alatt találod őket. Humans have the same ability. Az embereknek megvan ugyanez a képessége. If you're on a Zoom call just like right now, hogyha egy Zoom hívásban vagy, mint ahogy most is, you're going to look at somebody's face and you're going to prejudge them. Akkor valakinek az arcára rá fogsz nézni, és megítéled, lesz egy előítéleted. Is that person trying to help me, or is that person trying to sell me something? Ez a személy, ez segíteni akar engem, vagy el akar nekem adni valamit? And that's what prospects do to us. They make that same prejudgment. És ugyanezt teszik a jelöltek velünk is, ugyanezt az előítéletet hozzák meg rólunk. So we can control that and how they react to us very easy. És ezt mi kontrollálni tudjuk, meg azt, hogy ők hogy reagálnak ránk, ezt is tudjuk kontrollálni nagyon könnyen. Now, we can automatically control our body language. Automatikusan tudjuk kontrollálni a testbeszédünket. Automatically control our tone of voice. Automatikusan tudjuk kontrollálni a hanghordozásunkat. And automatically control our microfacial expressions. És automatikusan kontrollálni tudjuk az arckifejezésünket. And all we have to do to control this is change our personal intention. Amit kontrollálni tudunk, és kell is, az a személyes szándékunk, tehát hogy mi a szándékunk az egésszel. So if we are looking to help people, they know that. They feel it right away. Amikor emberekkel kommunikálunk, akkor ők ezt érzik azonnal. So, how are we going to use this in our business? Hogy fogjuk ezt használni az üzletünkben? Well, before we talk to anybody, we're going to think to ourselves, I really just want to help this person. Mielőtt bárkivel beszélnénk, azt fogjuk mondani magunknak, hogy én segíteni akarok ennek az embernek. I just want to give them another option in their life that they could choose. Szeretnék egy esélyt adni nekik az életükbe, hogy hozhassanak egy másik döntést. And people will notice that. They'll say, wow, you're here to help me. Választhassanak. És ezt észre fogják venni. Azt mondják magukba, te azért vagy itt, hogy segíts nekem. So tomorrow you decide to go out prospecting. Tehát holnap te úgy döntesz, hogy elmész és jelöltet keresel. Here's what amateurs say. Vagy jelöltekkel beszélsz. A következőt fogják amatőrök mondani. I'm going to go out and look for some prospects. Az amatőrök azt fogják mondani, na most elmegyek és keresgélek jelölteket. Here's what professionals say. Amit egy profi mond. I'm going to go out and look for people I can help. Fogom magam, kimegyek és keresek embereket, akiknek tudok segíteni. And I will assure you that people will react 100% different if we are out there to help them. És az emberek 100%-ban másképp fognak reagálni, hogyha azért lépünk velük kapcsolatba, vagy azért megyünk ki más néven, hogy segítsünk nekik. People will unfold their arms. Egyszerűen they will smile more. Nem fognak már ilyen összefont karral ülni velünk szembe, többet fognak mosolyogni. So all we have to do is change our mindset and people smell the difference. Egyszerűen csak meg kell változtatni a beállítottságunkat, és emberek érezni fogják, ki fogják szagolni a különbséget. So it doesn't take much to learn these two things. Két dolgot kell megtanulnunk. We want to give people options.
Egyszerűen lehetőséget akarunk embereknek adni, and we want to sincerely want to help them, and they will notice that in everything we do. választási lehetőségeket, és tényleg őszintén akarunk nekik segíteni, és ezt észre fogják venni mindenben, amit csinálunk. So you're thinking, okay, options sound like a good idea, but don't you want to tell them all about your company video and flip chart and stuff like that? És azt mondhatod magadban most, hogy jó, hát ez a döntési lehetőség, ez jó ötlet, de hát nem akarod neki megmutatni a céges videót, flipchartokat, meg ilyesmi. Well, the bottom line is you and I are in the decision business. We have to get people to say yes. Igazából alapvetően te is és én is a döntéshozó üzletben vagyunk, tehát el kell érnünk azt, hogy az emberek döntést hozzanak. So we should ask ourselves, when do decisions happen? El kell érnünk azt, hogy igent mondjanak. És meg kell kérdeznünk magunktól, hogy mikor is történik ez a döntés. Well, this might surprise you. Hát ez lehet, hogy meglep téged. I always thought decisions happened at the end of some long, boring sales presentation. Én úgy gondoltam, hogy ilyen döntések hosszú, részletes és unalmas értékesítési bemutatók végén születnek. But the truth is, decisions happen before they even hear the name of our company. De az igazság az az, hogy a döntések megszületnek, mielőtt meghallanák a cégünk nevét. Now, this might seem hard to believe, so I will give you a couple quick examples. Ezt lehet, hogy nehéz elhinni, tehát adnék neked néhány gyors példát. That people instantly make a decision first, and then, if the answer is yes, they ask for more information. Hogy megmutassam, hogy először döntést hoznak, és hogyha a válaszuk igen, akkor kérnek további információt. People don't want presentations and they don't want information first. They hate that. Az emberek nem akarnak prezentációkat, meg nem akarnak sok információt előre, ezt utálják általában. They say, well, I can only hold like 5 bits of information in my temporary memory. Please don't give me a lot of facts. Tehát csak 5 kis morzsát tudok egyébként is az átmeneti memóriámban megtartani, úgyhogy létszi, ne halmozzál el mindenféle tényekkel. And I don't want to even hear facts unless it's important to me. Nekem a tények nem kellenek addig, amíg azok nem fontosak számomra. So I want to make a yes or no decision first before I waste time on any information. Tehát én döntést fogok hozni először, mielőtt elfecsérelném az időmet bármiféle információra. Now, if that sounds strange, here's the example. Ha ez furcsán hangzik, hát itt van egy példa. When this meeting's over, Zillard and I are going to go out for ice cream. Who wants to come with us? Mondjuk, hogy amikor ennek a meetingnek vége lesz, akkor a Szilárd és én elmegyünk fagyizni. Ki akar velünk jönni? Well, half the people raise their hand. Oh, yeah, that sounds like a great idea. Valószínűleg a társaság fele feltenni a kezét, hogy igen, ez jó ötletnek tűnik. And half the people don't raise their hand. They say no. És a másik fel az embereknek pedig nem teszi fel a kezét, és azt mondja, hogy nem. They say, oh, I live too far away. Azt mondja, túl messze van a fagyizó. I'm lactose intolerant. It gives me a heartburn. Egyébként is laktózintoleráns vagyok, és ilyen szívkörnyéki égető érzésem lesz tőle, úgyhogy nem. So instantly we made the decision. Meg a gyomorsalamnak nem tesz. Tehát rögtön te hoztak egy döntést. But we made the decision before we had the information. De döntést hoztak, mielőtt megkapták volna az információt. Before we knew where the ice cream parlor was. Mielőtt elmondtuk volna, hogy hol van a fagyizó. Before we knew how many flavors of ice cream were at the parlor. Mielőtt megmondtuk volna, hogy megtudtuk volna, hogy hányféle íz kapható a fagyizóban. Before we knew if Zillard's going to buy or not. Mielőtt megtudtuk volna, hogy a Szilárd fizeti mindenkinek vagy sem. But we made the decision before those facts. De döntést hozunk, mielőtt ezekkel a tényekkel megismerkedtünk volna. The same thing happens to us. People make decision to buy or join before we've even told them the name of the company or the name of the product. És éppen ugyanígy emberek eldöntik, hogy igen vagy nem, mielőtt megmondtuk volna a termékünk nevét vagy a cégünk nevét. Now, if that's shocking, I'm sorry, it's just the way it is. Hát, hogyha furcsa, elnézést, egyszerűen így működik. Így van ez az életben.
If you got a telephone call right now and you looked at your mobile phone, Hogyha most kapsz egy telefonhívást, és ránézel a telefonodra, and you can see the telephone call is coming from a salesman, akkor láthatod, hogy a telefonhívás mondjuk egy ügynöktől jön. how long will it take you to make that decision? Mennyi ideig fog tartani ez, hogy eldöntsd ezzel kapcsolatban, hogy hogyan gondolkodsz? You might go, salesman, no way, I'll just ignore the call. Azt mondod, tudom, ez az ügynök, hát fel sem veszem neki a telefont. Yes, we made a decision before we've even heard the presentation. Tehát hoztunk egy döntést, mielőtt hallanánk a prezentációt. So if you and I do that to salespeople, don't you think other people would do that to us? És hogyha ha te meg én így cselekszünk ügynökökkel, akkor nem gondolod, hogy emberek velünk is ugyanezt meg fogják csinálni? They do that almost 100% of the time. Hát gyakorlatilag az idő 100%-ában ezt megcsinálják. So they're going to look at our face or maybe hear our first sentence and they're going to make up their mind. Meglátják az arcunkat, vagy lehet, hogy meghallják az első mondatunkat, és gyakorlatilag döntést hoznak. Tehát gyakorlatilag eldöntik, hogy hogyan fognak az egészről gondolkodni. So here's the bad news. Úgyhogy itt a rossz hír. The bad news is they're going to make up their mind to buy or join in just a couple seconds. Az, hogy vásárolnak, vagy csatlakoznak, az néhány másodperc alatt el fogják dönteni. Here's the good news. És itt a jó hír. You and I only have to be good for a few seconds. Csak ebben a néhány másodpercben kell igazán jónak lennünk. The rest of our presentation could be terrible. They've already made up their mind. Az egész bemutatónk az lehet borzalmas. Ők már döntést hoztak. Because if they've made an instant no decision, we don't even have to talk to them. Mert hogyha azonnal nemleges döntést hoztak, akkor igazából tovább beszélnünk sem kell hozzájuk. And if they've made a yes decision, they may only want a little bit of information. That's it. De hogyha meg igen döntést hoztak, akkor egy nagyon kicsi mennyiségű információ kell nekik. Ennyi az egész. You're going to be surprised. A lot of people will take action without even knowing anything. Nagyon meg lesz lepve, mert a legtöbb ember döntést fog hozni, anélkül, hogy bármit is tudna. Now, if you talk to me, I'm the type of personality that wants all the details. Hát, hogyha hozzám beszélnél, én az a személyiségtípus vagyok, aki szereti megtudni az összes részletet. I'll drive you crazy asking questions. Én megőrítelek, annyi kérdést teszek fel. Zillard, on the other hand, is an action person. De a Szilárd ezzel ellentétben egy cselekvő típus. He will take instant action saying, yeah, okay, let's go for it. Ő azt fogja mondani, hogy oké, benne vagyok, gyerünk, csináljuk. And most people we talk to are somewhere in between. Someone a lot of information, someone almost none. És a legtöbb ember pedig valahol között a kettő véglet között van. Van, aki több információt szeretne egy kicsivel, van, aki kevesebbet, de valaki meg egyáltalán sem ennyit. But the decision happened instantly. De a döntés az azonnal született. So we only have to give information to people that said yes instantly. Tehát csak azokkal kell törődnünk, akik egy igen döntést hoztak. So if you're brand new, relax. Tehát, hogyha vadonatúj vagy, egyszerűen csak lazíts. You want to have the right intention, you want to help people. Ugye a megfelelő megközelítéssel szeretnél az emberekhez szólni. We're going to give them an option. Akarsz nekik egy lehetőséget adni, egy döntési lehetőséget. And then we're just going to answer questions for those that took the yes option. És csak azokhoz akarsz beszélni, akik igennel döntöttek, akik az igent választották. So if you figure this out, all we have to be good is for our first one or two sentences, and that will make us really good. Tehát egy-két mondatot kell megtanulnunk jól, és ez tényleg a jók közé fog minket sorolni. So my question is, what are your first one or two sentences that you say? Az a kérdésem, hogy mi az első egy-két mondat, ami... Most people don't have a good first sentence or second sentence. They're terrible. A legtöbb embernek nincs egy jó első vagy második mondata, borzalmas. So what we have to do is think, okay, I better say something pretty interesting. Hát éppen ezért gondolkodni kell azon, hogy hát jó lenne valami tényleg érdekeset mondani. So instead of talking about product, let's start by talking about opportunity. És ahelyett, hogy mondjuk termékről beszélnénk, mi lenne, ha a lehetőségről beszélnénk?
So we're talking to somebody, and we want to be interesting. Tehát beszélünk valakihez, úgy szeretnénk beszélni, hogy érdekesek is legyünk, tehát érdekelje az, amit mondunk. We don't want rejection. Nem szeretnénk visszautasítást. And we want something that we can say that's comfortable so we don't feel strange. És szeretnénk valami olyat mondani, amiben magunk is kényelmesen érezzük magunkat, ami nem fura. Watch this. Figyeld ezt. I put petrol in my car. Megtankolom a kocsimat. I go inside to pay to the clerk inside the store. Bemegyek fizetni a benzinkutasnak. And what do I know about this clerk? Illetve annak a személynek, aki ugye ott van a pultban. Mit tudok róla? Is he underpaid or overpaid? Mit tudok róla? Valószínűleg alul fizetett, vagy túl fizetett? Does he love his job or hate his job? Szereti vajon a munkáját, vagy utálja? Does he want more money in his life? Akar-e több pénzt az életében? Does he want more hours with his family? Szeretne több szabadidőt a családjával? So I know a lot about this person. Tehát tudok egy csomót erről a személyről. So here's my first sentence. És itt az első mondatom. I will say, you know, having a job really interferes with our week. Takes up so much time. Hát tudod, ha az embernek munkahelye van, azért az nagyon ütközik a hét programjával, mert nagyon sok időt elvesz. Now, he has two possible answers. Erre neki két lehetősége van, két lehetséges választ adhat. He could say, no, I love this job. I wish I could work even more. Erre azt is mondhatja, hogy nem, én nagyon szeretem ezt a munkahelyet, én azt kívánom, hogy bárcsak többet lehetnék itt. And I don't want any more money in my life. I'd have to pay more taxes. Please keep that away. És azt is mondhatja, hogy nem akarok több pénzt az életemben, mert akkor csak több adót kéne fizetnem, úgyhogy nem, az sem érdekel engem. Or his other answer would be this. Vagy a másik válasz az a következő lehet. Yeah, jobs take up a lot of time. Igen, hát valóban munkahelyek nagyon sok időt emésztenek fel. And you know, they never pay us what we're worth. És sose fizetik meg azt, amit valóban érünk. I hate working evenings. Nagyon utálok esténként dolgozni. And guess what? This person is somebody we can help. És már is kitalálhatod, ez a személy egy olyan valaki, akinek tudunk segíteni. So once we identify somebody we can help, they're going to react to us great. Azonosítunk valakit, akinek segíteni tudunk, abból, ahogy ő reagál ránk, nagyon jó. And then you say, well, what could I say next? És akkor ugye mondhatod, hogy oké, na de mit mondok ezután? Well, we could say, I just found out how we can have a brand new career that gives us a chance to get paid more. Mondhatod neki azt, hogy most jöttem rá, hogy egy teljesen új karriert tudunk építeni, ami jóval jobb kereseti lehetőségekhez juttat. And he's probably going to say, wow, that's good. Erre lehet, hogy azt mondja, hogy ez jó hangzik. And I would say, all right, then we should probably talk. És akkor azt mondom, hogy jó, akkor lehet, hogy érdemes lenne beszélgetnünk egyszer. And he can say, well, there's customers behind you. Here's my phone number. We can talk when I get home. És akkor lehet, hogy azt mondja, hogy figyelj, hát vannak mögötted még bőven vásárlók, úgyhogy itt van gyorsan a telefonszám, úgyhogy majd ezen tudunk beszélni, amikor hazamentem. Or he could say, there's nobody else here in the store. Tell me now, I'm excited. Lehet, hogy azt mondja, hogy oké, most nincs senki az üzletben, mondd el gyorsan akkor nekem, mert ez érdekel, izgatott vagyok. What decision has this person made? Milyen döntést hozott ez a személy? He made a decision that, I want a better career. Done. Arról döntött, hogy egy jobb karriert akart, egy másik lehetőséget akart. All we have to do now is just give him some details. Úgyhogy már nincs más hátra, mint hogy adjunk neki néhány részletet ezzel kapcsolatban. That is when the decision happens. Ez az, ahol a döntés születik. There is nothing in our presentation that's going to change that. Nincsen semmi a prezentációnkban, ami ezt a döntést megváltoztatja. Our presentation is a bunch of boring details that they don't even want to hear unless they made a yes decision first. A prezentációnk egy csomó unalmas ténnyel van tele, ami igazából csak azt segíti, hogy azt a döntést támogassa, amit már eleve meghozott.
Now, can we help everybody? No. Segíthetünk mindenkinek? Tudunk segíteni mindenkinek? Természetesen nem. Number one, we don't have time. Először is nincs időnk. And number two, a lot of people don't want to be helped right now. És másodszor egy csomó ember nem akarja, hogy segítsünk neki most. They're happy where they are. Nagyon Let örülnek, them be happy. azzal, hogy vannak, hagyjuk őket akkor boldognak lenni. I want you to imagine this, that you sold BMW cars in Budapest. Szeretném azt elképzelni még példaképpen, hogy BMW autókat értékesítesz Budapesten. You have a big showroom on one of the major streets. És van egy nagy bemutató termed az egyik forgalmas sugárúton. Now, does everybody in Hungary want to buy a BMW? No. Mindenki Magyarországon akar venni egy BMW-t? Nem. Some want Skoda, some want Toyota. Néhányan Skodát akarnak, néhányan Toyotát. Or Mercedes. Vagy Mercedes-t. Not everybody wants a BMW. Nem mindenki szeretne egy BMW-t. But they can make up their mind if they want a BMW or not. Instantly, they don't need a long presentation. Az, hogy BMW-t akarnak vagy sem, arról döntést tudnak hozni szinte rögtön, tehát nem kell hozzá egy hosszú bemutató. So you could say BMWs are great, and they say, nope, I can't afford it. I don't want anything to do with BMWs. Meghallja azt, hogy BMW, azt mondhatja rögtön, hogy nem, én ezt nem tudom megengedni magamnak, nem tudom megfizetni, én nem akarok semmiféle BMW-t. We're done. That's it. És ennyi? El vagyunk intézve? Ennyi van. We can make a good living from the people that want BMWs. De jól tudunk élni, akik viszont BMW-t akarnak. We can make a good living from people who want our business opportunity. Jól tudunk élni ugyanígy azokból, akik akarják, vagy azokkal, akik akarják az üzleti lehetőségünket. The problem is we don't know which people want it until we ask. De ugye nem tudjuk előre, hogy ki az, aki akarja, addig, amíg nem kérdezzük meg. So we want to ask in a very nice way where we don't get rejection or feel bad. És ezt nagyon szépen szeretnénk megkérdezni tőlük, hogy ne legyünk visszautasítva, és ne kelljen magunkat rosszul érezni. So I just like giving people one sentence that's sort of a hint, and they can figure it out from there. Úgyhogy egy mondatot mondunk, egyfajta javaslatként, egyfajta ötletként, és aztán onnan saját maguk el tudják dönteni. So let's say I sold skincare. Here is how I would start. Mondjuk, hogy bőrápoló készítményekkel foglalkoznék, következőképpen indulnék el, következőképpen kezdenék. I could say, do you like taking good care of your skin? Azt mondanám, hogy szeretsz törődni a bőröddel? Szereted, hogyha jól tudsz gondoskodni a bőrödről? And they say, no, I don't like taking care of my skin. És erre azt mondja, hogy nem, én nem szeretek törődni a bőrömmel. And I say, okay, so how's the weather where you live? Akkor azt mondja, hogy értem. És egyébként milyen az időjárás arra, ahol te laksz? Change the subject, we're done. It's not for them. Tehát ugye rájöttünk arra, hogy ez nem aktuális neki. Tehát ennyi. Now I could say, do you like taking good care of your skin? And they say, yes. De hogyha megkérdezem ugyanezt a kérdést, hogy szeretsz gondoskodni a bőrödről? Igen. And then I'd say, well, we should talk. Akkor azt mondhatom, hogy akkor viszont érdemes beszélnünk. So sorting people out is really easy. Tehát az embereket kiválogatni ilyen módon, az nagyon könnyű. And just like the waitress with the cream and the coffee, we don't care if they say yes or no. We just give them a chance. Ugyanúgy, mint a pincérnő a tejszínnel kapcsolatban, igazából csak egy esélyt adunk nekik. Tehát nem veszük ezt zokon, hogy mi lesz a döntésük. Now, here's some reasons people don't say yes right away. Itt van néhány ok, ami miatt nem mindenki mond igent azonnal. Maybe they had a fight with their spouse 30 minutes before we met them. Lehet, hogy 30 perccel azelőtt vesztek össze a párjukkal, éppen mielőtte találkoztál volna velük. Maybe they're really bad at math and can't figure out that having more money is better than less money. Lehet, hogy nem jók matematikából, és nem tudják azt kiszámolni, hogy több pénz az jobb, mint a kevesebb pénz. Or maybe their mother dropped them on their head when they were small and they just can't think good. Vagy anyukájuk véletlen a fejükre ejtette őket, amikor kicsik voltak, és nem tudnak jól gondolkodni. Or maybe they have enough money now, they're just not interested.
Vagy lehet, hogy elég pénzük van most, és egyszerűen csak nem érdekli őket ez a dolog. It doesn't matter. It's just like cream in the coffee. Ez nem számít. Emlékezz a tejszínre a kávéban. So let's take a look at a couple sentences that we could say that helps figure out if people might want to do our business or not. Nézzük meg egy pár mondatot, ami segít abban, hogy megismerjük azt, hogy egy személy akarja az üzletünket, vagy sem. So maybe to somebody that's older, I might say this. Mondjuk egy idősebb személynek a következőt mondanám. Would you like your pension to be a lot bigger? Szeretnéd, hogyha a nyugdíjat sokkal nagyobb lenne? Yes or no? Igen vagy nem? But that won't work for somebody who's 22 years old and just graduated from university. De ugye ugyanez a kérdés nem fog működni annak, aki 22 éves, vagy 23, és nemrég végzett az egyetemen. What can we say to somebody like that? Mit tudunk mondani neki például? We could say, do you want to work 45 years like your parents? Szeretnél 45 évet dolgozni, mint a szüleid? And they go, no, that's terrible. I wouldn't have time for holidays, and it'd be terrible. Erre azt mondja, nem, a szörnyű lenne, nem lenne kellő időm nyaralásokra, nem, az nagyon nem lenne jó. So guess what I'm going to say next? You got it. I'm just going to say, we should talk. Mit fog mondani legközelebb? Hogyha ezt válaszolja, azt fogom neki mondani, hát akkor beszélnünk kéne. If I sold nutrition, I could talk to older people and say these words. Hogyha étrend kiegészítőket értékesítenék, akkor a következőt mondanám az idősebbeknek. I could say, growing old really hurts. Hát bizony, megöregedni az elég fájdalmas. And a lot of them are going to say, oh yeah, let me tell you about all my aches and pains. És erre azt mondják, igen, hadd mondjam el, hogy nekem mi fáj, ez fáj, meg az fáj. Then I could ask, would you like to feel younger? Erre megkérdezhetem, de szeretnéd magad fiatalabbnak érezni? And a lot of them are going to say, yeah. És a legtöbben azt fogják mondani, igen. And what am I going to say next? We should talk. Mit fogok mondani legközelebb? Ha azt mondják, hogy igen, hát akkor beszélnünk kéne. So instead of practicing long business presentations and flip charts and videos, we should practice how to talk to people in the first 10 seconds. Ahelyett, hogy nagy bemutatókat megtanulnánk, meg videókat, meg nem tudom miket használnánk, tanuljuk meg azt, hogy hogyan beszéljünk az emberekhez az első 10 másodpercben. So those are the first little baby steps we can teach new people so they will be effective immediately. Ez a néhány első úgynevezett kezdő lépés, amit meg tudunk tanítani a partnereinknek, hogy hatásosak legyenek, hatékonyak legyenek az első pillanattól fogva. So with that, I'd like to thank my good friend Zillard for 15 years for giving me the opportunity to speak today. És szeretném megköszönni a Szilárdnak az elmúlt 15 évet, és azt is, hogy megadta annak a lehetőségét, hogy beszéljek ma. Thank you very much, Tom. Nagyon szépen köszönjük a Tomnak. And for the further steps, you would recommend the Quick Start Guide for network marketing. Is that correct? Correct. Soon to be in Hungarian. És ugye kérdeztem, hogy a további lépésekhez pedig ajánlaná a gyors indulás útmutatót a network marketinghez, aminek még nem ez lesz a végleges címe, dolgozni fogunk ezen. Thank you very much. Thank very you. Nice. Köszönöm szépen. Bye bye. Bye bye.